megnyerte, hogy Londonnal jössz. Jó, tukulja, jön. Ez undorító, ti ezt tényleg szeretitek? Jó, figyelj, ez egy kisváros. Ez az egy hely van, ahol már ilyenkor lehet menni, tudod? Mi ide járunk. Szép tér, szép megdonálás. Majd ne baszogassátok már egymást. Most itt tényleg a lakóparkban laktok. Miért van valami kifogásod? Biztonsági őrség, meg minden. Ah, de rendesen. És mi van oda be? Miért kérdez? Még sose jártam ott. Semmi különös. És az a nagy épület, az valamilyen sportizé? Honnan veszel? Meséltem anyám. És ő honnan veszel? Apáméknak van egy cége, ilyen falfestés, meg ilyesmi, hát ezért járt ott. Elment, hogy felmérje a munkát. Ja, ahelyen. Végül nem kapták meg. Sajnálom. Abban az épületben különben wellness van. Medence is? Na, persze. Meg sauna? A háromféle. Impra, bőz, meg sima. Még Imprában sose voltam. Kikinek munkálom? Milyen? Nekem bejön. De figyelj, nem hívod meg a Florét? Csak hogy kipróbálja az infraszonnát. Apám nem örülne, nem. Nem bírja a vendégeket. Ja, az enyém sem. Ha jön a nagyanyám, mindig kiakad. Apám gyakran viszont nagyanyámhoz. Egy apartmanházban lakik, amit öregeknek építettek. 24 órás gondozás, meg minden. Mondjuk azt a házat is apám építette, szóval a nagyanyám végül is a... Miért is nálunk lakik? És odafelé megállunk, virágot veszünk, különös virág, mintha egy bárkisasszony csokra volna. Errefelé sehogy sem lehet a kijed is. És egy marcipántortát, egy egészen kicsikét. Olyan, akkor mindig lejjebb, csak késő jön meg. Akkor aztán veszekednek anyám meg apám. Olyan, mint a pokol. A marcipántortán a díszle, mint a jég. Leadjuk a villany, szikrázik, mintha megoldjulták volna, és a függönyökön átvillognak nem a reklámok az utcán is. Úgy tűnik, mintha lüktetne benne egy szív. És a kezemben van a kés, és nézem, mint egy állatkát, ami semmi se sem. Szóval? Mit szóval? Nem hisz meg minket? Nem mondom, hogy nem megy. Ah, de hogyha jól viseljük magunkat, figyelj, aztán hát az öreged bír majd bennünket, és jól beszponzorálja az osztályt egy londoni kirándulásra. Akadjál már erről a Londonról! Én nagy szart akarok valami hülye angollal ígyét ragozni. Biztos, hogy több gáz az egész feltételes volt. Nem csoda, hogy összeomlott a brit birodalom. Ja. Ja. Az előtt milyen súlyba jártál? Nem ilyenbe, mi? Az előtt át szinte évekkel költöztünk. Hát tavaly mondjuk. Egy alapítványba. Egyelőre ma megint nem. Volt forma, ha igen, de nem volt gázcsinos. És hogy tudja az apád ideiratot? Egy ilyen prosztó helyre. Azt akartam, hogy szakmát tanuljak. Hogy közelebb legyek a való élethez. Apám azt mondta, hogy ha egész nap így is a Fashion TV-t nézem, legalább tanulja a szabászatot. Mi itt a legtöbben fodrásztanú helyre járunk. Én még nem döntöttem. Majd jövő féléktől, ha még itt vagyunk lakni. Figyelj, és az a másik súly, az milyen volt? Milyen alapítvány? Egyház. A pálcák meg ilyenek? És pálcával vertek titeket, gondolom. Nem, protest felsődi volt. És azok nem vertek? Nem voltak a pálcák, és nem vertek. Tiszta börtön feeling. Keresztül alakú rács az ablakon. Annyira nem volt azért rossz. És akkor hogy ilyen szarul tudsz angolul? Aztán? Hát figyelj, az alapítványi sulikban elős a nyelv. A nyelvoktatás. Ilyen szar iskolában, mint a miénk, nem jönnek jó nyelvtanárunk. Amilyen volt a nálunk, az előtt tornatanár volt. Eltört a lábát. Már egy tornatanár egy fiatalkorú bébi intézetben. Innen van a motorra. Ez egyszerűen nem igaz, csak ijesztegeted a babettet. Különben meg azt tudja, mi az a bébi. Ezt mindenki tudja, hülye vagy? Büntetés végrehajtás. Nehogy elhidd neki. Franciát tanultunk. Mondd valami franciát. Szóval el akartok jönni hozzánk? Mondjuk... Ma este? Hülye vagy? Nincs akkor senki. Persze. De igazán akartok? Hát... jacuzzi, meg ilyen hangterápiás sauna. Na, király! Jó, akkor este fél nyolckor gyertek a recepcióra. És ott mit mondjunk? Ezt te kérdezed, mondjuk elég lenne, ha köszönnél én. Egyszer nem köszöntem anyádnak, egyszer. Jó, ne öregessél, vedd innen a kezed! Na, bár nem leszünk senki. Hétig vannak, és a saját kulcsommal engednek vele. És szaudázhatok? Én megígértem, nem? Viszont cserébe én is vérek valamit. És mi lenne az? Menjünk fel a kilátóba. Mi a Szent Anna kilátóba? Ha igen, még sose voltam ott. Hát dögnalom. De én nem láttam. De mikor? Utána? Ha miért ne? Én nem megyek. Egyszer voltam, de majd elhánytam magam. Igen, minden szépű. Valamit valamiért. Ja? Nem megyek. Ja. A papjátok.
Ezt hogy mondják franciául?